Jó napot! Dr. Farkas Róbert Mihály vagyok. A Mihály az csak ritkányi nevű. Székhelyem a nyugati aluljáró. Balra a második oszloptól. Ott van a műtőhelyem. Precíz szerszámokkal akarom mondani, én orvosi eszközökkel vagyok felszerelve. Órabérem 10 000 forint. És 10 órát dolgozok. Csak egy ember. Ez nagyon fontos. Felsorolom műszereimet. Egy orvosi kalapács, egy orvosi csavarhúzó, és egy orvosi feltégla. A feltégla nagyon fontos. Mert nincsen autogép. Van kristálymed, de az nekem. Meg fiú. Az is. Az csak felirandóra kapható a normális emberek által. De én feljebb való vagyok náluk. Csak nézzenek rám. És amúgy 22 cm a faszom.